Gulyás Gergelyt és Schiffer Andrást látták vendégül kedden a fiatalok az újpesti esték első alkalmán. Hagyományteremtő célzattal április 21-én első alkalommal rendezték meg a Fiatalok Újpestért Egyesület Újpesti Esték névre keresztelt közéleti, kulturális, ifjúsági programját a Városháza Pinceklubban. Az első összejövetel javarészt a közéletről szólt, az estkét házigazdája Ozsvát Kálmán és Renge Zsolt önkormányzati képviselők voltak. A hagyományteremtőnek szánt első esemény két vendége, Gulyás Gergely országgyűlési képviselő, a Törvényalkotási Bizottság elnöke, valamint Schiffer András országgyűlési képviselő, az LMP frakció vezetője voltak. Köszönöm szépen a meghívást, és tisztelettel köszöntök én is mindenki diákpolgármestereket, és mindenki mást is. A meghívott országgyűlési képviselők személyes helyi kötődéseikről is meséltek. Ide a Károlinak a jogi karára én elég sokat jártam, mert egy időben itt megbízott oktató voltam, és nagyon szerettem egyébként a jogi kart, úgyhogy a legtöbb Újpesttel kapcsolatos élmény az a Viola utca közvetlen közeléből származik. Renge Zsolt önkormányzati képviselő elmondta, bízik benne, hogy az esemény ténylegesen tradícióvá válik, és havonta, két havonta megrendezésre kerül majd. A most megrendezett alkalmon a vendégek azt vitatták meg, hogy valóban negyed százada zajlott el teljesen a rendszerváltozás. A kötetlen beszélgetés során a szép számú közönség kérdezhette is a vendégeket, a hagyományteremtő kezdeményezés jegyében hamarosan újabb eseményre kerül sor.